Ó, én gyászba borult, szerencsétlen anya, kinek a hegyes tőr szívét által járta. Jaj, mert szent fiamat a keresztfán látom, megölelném, jaj, de levenni nem bírom. Reszketnek tagjaim, mindjárt leroskadok, ártatlan bárányom, éretted meghalok. Ó, drága keresztfa, hajolj le a földre, szerelmes magzatom, add vissza ölembe. Siessetek ide, ó bűnös emberek, a szent keresztfára, sírva tekintsetek. Nézzétek, szent fiam, karjait kitárja, ha megtértek, akkor ölelésre nyújtja. Árvák és özvegyek, kegyes szó szólója, szólj értünk Jézusnál, fájdalmas szűz anya. Anyai karoddal ölelj át bennünket, ami